és békesség Istentől, a mi atyánktól, és a mi Urunk Jézus Krisztustól, aki adta önmagát a mi bűneinkért, hogy kiszabadítson minket a jelen való gonosz világból, Istennek, a mi atyánknak akarata szerint, akinek dicséret, dicsőség örökkön örökké. Amen. Énekeljük testvéreim a továbbiakban a 74-es számú énekünket. Hallgassátok meg, testvéreim, Istennek igéjét, úgy, amint az írva található a Lukács írása szerint való Szent Evangélium 5. részének 27-től 32-ig terjedő verseiben. Ezek után pedig kiméne és látta egy Lévi nevű vámszedőt, aki a vámnál ül vala, és mondanéki, kövess engem. És az mindeneket elhagyván felkel és követi őt. És Lévi nagy lakomát készített néki az ő házánál. És volt ott a nagy sokasággal a vámszedőknek és egyebeknek a sokasága, akik ővelük letelepedtek. És közöttük az írástudók és farizeusok zúgolódának az ő tanítványai ellen mondván: miért esztek és isztok a vámszedőkkel és a bűnösökkel? És felelvén Jézus mondanéki: az egészségeseknek nincs szükségük orvosra, hanem a betegeknek. Nem azért jöttem, hogy az igazakat hívjam, hanem hogy a bűnösöket a megtérésre. Nem azért jöttem, hogy az igazakat hívjam, hanem a bűnösöket a megtérésre. Amen. Énekeljük a továbbiakban a 265-ös énekünk első és második verszakát. Amen.
és imádkozunk hozzád Szent Fiadnak, Jézus Krisztusnak a nevében. Megköszönjük, hogy egybegyűjtöttél ma a hívőknek a seregét. Megköszönjük, hogy te tanítani akarsz minket igéd által, és azt akarod, hogy szívünk megnyíljon, lelkünk, gondolataink magasba emelkedjenek, és lássák meg a te akaratodat, a te útmutatásodat, és az a te üzenetedet mifelé. Kérjük, jó Atyám, áld meg számunkra ezt az órát, hogy szolgáljon lelkünk és szívünk megnyugtatására, szolgáljon arra, hogy ezután jobb emberekké válva tudjunk távozni, és hogy azokat az igéket, amiket plantálni akarsz a mi szívünkben, tudjuk mi is tovább ültetni azoknak a szívébe, akik nem lehetnek most itt közöttünk. Jövel, Szentlélek, Úristen, légy itt közöttünk. Amen. Most pedig mondjuk el az Úr Jézus Krisztustól tanult imádságot. Mi Atyánk, aki a mennyben van, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, most és mindörökké. Amen. Az adakozást ajánlom a testvéreim segítő jó indulatába, tudván azt, hogy a jókedvű adakozót szereti és megállja az Úr. A hirdetések rendjén szeretnénk köszönteni a gyülekezetet, és röviden pár mondatban be szeretnénk mutatkozni. Néhány megadatott a lehetőség, és egyesek voltak lent, és sikerült, hogy beszélgessünk egy nagyon keveset, és esetleg egyesekkel hosszabban is el tudtam beszélgetni. A nevem Szász András, Erdélyből jövök, magyar református család gyermekeként, és teológiai elvégzésem után a Székelyföldön kezdtem el a szolgálatomat, most Marosszéken szolgáltam jelenleg még mielőtt idejöttem. És azért jöttem ebbe a gyülekezetben, hogy a jövő héti választások alkalmával bemutassam önmagamat, és remélhetőleg az ön szavazatokat is megszerezzem. Kérem mindannyiukat, hogy akiknek esetleg kérdései vannak, és Isten tisztelet után szívesen ha felteszik, szívesen válaszolok. És remélem, hogy sikerül jobban megismerjenek annak érdekében, hogy a saját véleményük alapján tudjanak ránk szavazni, vagy éppenséggel nem rám.
de mindenképp azt szeretném tudatni magukkal, hogy én nyitott vagyok, és szeretettel válaszolok minden kérdésre. Örvendek, hogy itt lehetek, egy csodálatos templom, és látszik, hogy egy élő gyülekezetnek a temploma, hiszen nagyon szép ez a hely, és örvendek, hogy a gyülekezet közössége is itt van, és összegyűlnek minden vasárnapon Isten dicsőítésére. Hirdetések további rendjén szeretném tudatni a gyülekezettel, hogy a virágokat az úrasztalára szeretett feleség és édesanyja Marian üveges emlékére ajándékozta az üveges és a Marci családot. Továbbá szeretném hirdetni, hogy jövő vasárnap, november 20-án rendkívüli lelkészválasztó közgyűlés lesz, a 9 órakor kezdődő közös kétnyelvű istentisztelet után. Reméljük, hogy részt vesznek ezen a fontos alkalmon. Továbbá november 27-én, advent első vasárnapján 10:30-kor közös kétnyelvű istentiszteletet tartunk úrvacsorával. Készüljünk az úrasztalához bűnbánattal. Ekkor fogjuk templomunkat feldíszíteni az ünnepekre. Az istentiszteletet követően ebédet szolgálunk fel a Námási teremben. Ha valaki szeretne hozzájárulni az ebédhez, szóljon be Pakonnak, előre is köszönjük adományainkat. Utoljára, de nem utolsó sorban, szeretném a hívek áldozatos figyelmébe ajánlani beteg és rászoruló testvéreinkre, hogy foglaljuk az esti vagy bármikori imádságainkba, hiszen az Úristen az, aki adhat nekik gyógyulást, enyhítést az ő sebekre. Úgy, mint egy közösség, egy gyülekezetnek egy tagjai, együvé egy testhez való tartozás jegyében. Fejezzük ki mi is együttérzésünket, és imádkozzunk értük is. Amen. Isten igének a hallgatására készülve énekeljük a 136-os számú énekünket. Jézus pedig elméne az olajfák hegyére jó reggel, azonban ismét ott volt a templomban, és az egész nép hozzámenne, és leülvén tanítja őket. Az írástudók és a farizeusok pedig egy asszonyt vivének hozzá, akit házasságtörésen kaptak, és a középre állítván azt mondták néki: Mester, ez az asszony tetten kapatott, mint házasságtörő. A törvényben pedig megparancsolta nekünk Mózes, hogy az ilyenek köveztessenek meg. De azért mit mondasz? Ez pedig azért mondám, hogy megkísértsék őt, hogy legyen őt mivel vádolni.
Jézus pedig lehajolván az ujjával ír a földre. De amikor szorgalmazva kérdezik őt, felegyenesedve mondanék: aki közületek nem bűnös, az vesse rá először a követ. És újra lehajolván írt a földre. Azok pedig ezt hallván, és a lelkiismeret által rábolgatván, egymás után kimennének a vénektől kezdve, mind az utolsói. És egyedül Jézus maradt, és az asszony a középen áll. Mikor pedig Jézus felegyenesedett, és senkit sem látta az asszonyon kívül, mondanéki: asszony, hol vannak a te vádlóid? Senki sem kárhoztatott téged? Az pedig mondta: senki, Uram. Jézus pedig mondanéki: én sem kárhoztatlak. Eredj el, és többé ne vétkezz. Én sem kárhoztatlak. Eredj el, és többé ne vétkezz. Kedves testvéreim, ebben a bibliai történetben és ehhez hasonló bibliai történetekben Jézus elsősorban fel akarja emelni a tekintetünket a magasba. Mindannyian tudjuk, hogy magasabbról messzebb lehet látni. Ugyanis szükséges az is, hogy a lelki szemeink felemelkedjenek a magasba. Szükség az, hogy mikor a testvéreinkre tekintünk, elsősorban szeretettel viszonyuljunk feléjük. Szükség van arra, hogy rájöjjünk, hogy ha csak magunkra hagyatottan gondolkozunk, akkor milyen hiányosak a mi gondolataink, milyen hiányosak a mi cselekedeteink. Nézzük csak, miről szól ez a történet. Elsősorban olvastuk Jézus Krisztus tanít a templomban, és egyszer csak a csendet megzavarja farizeusok és írástudóknak a sokasága, akik bejönnek és felteszik a kérdést. Íme büszkén álltak oda és mondták: íme ezt az asszonyt tetten kaptuk, házasságtörésen. És azonnal idézik Mózes könyvéből a megfelelő paragrafust, hogy az ilyeneket meg kell kövezni, nekik meg kell halni. És megkérdik Jézust, hogy mit szól hozzá. Jézus lehajolva, olvastuk, írt a földre, de mikor tovább muszolták, akkor felegyenesedett, és azt mondta: az, aki közületek nem bűnös, az vesse rá az első követ. Most testvéreim, az írástudók és a farizeusok elsősorban azért unszolták Jézust, hogy válaszoljon, mert olvastuk, hogy egy olyan helyzetben akarták elíteni, hogy később ítélet elé állíthassák. Mert erre a kérdésre nem volt helyes válasz. Ha Jézus Krisztus azt mondja: igen, kövezzétek meg ugyan, mint Mózes mondta, akkor Jézus Krisztus elsősorban az ellen cselekszik, amit ő tanított a megbocsátásról és a szeretetről, a kegyelemről. Hogyha azt mondja: igen, kövezzétek meg őt, akkor az azt mondja, nem, ne kövezzétek meg őt, akkor elsősorban Mózes cselekszik, vagy Jézus cselekszik a mózesi törvény ellen. És ez halálos bűnnek számított akkor is. Tudták, hogy erre nincs jó válasz, azért tették fel ezt a kérdést. Még tudjuk, hogy voltak ilyen hasonló helyzetek, amikor Jézus ki volt állítva, és így megint válaszolnia kellett. Kinek adjuk a pénzt? A császárnak, vagy ne adjuk a császárnak pénzt? És akkor azt mondja Jézus: adjátok meg adni a császári a császárnak, ami az Istené, adjátok meg Istennek. Amikor meghallották Jézus Krisztusnak a válaszát, hogy az, aki bűntelen közületek vesse rá az első követ, akkor bizonyára nagyon meglepődtek. Nem erre számítottak. Egy egészen más válaszra számítottak. Hiszen ebben sem igen, sem határozott nem volt. Jézus azt mondja, hogy az, aki bűntelen közületek, az vesse rá a követ. És akkor azt olvassuk a Szentírásból: lehajtották a fejüket, és sorra kimentek. Kezdve az idősebbektől, egészen amíg az utolsó is kiment a templomból. Nagyon érdekes Jézus Krisztusnak a magatartása. Én gondolom, hogy talán azért is várt egy kicsit. Azért is hagyott nekik időt. Mert ha végigolvassuk a mózesi törvényt, a Mózes 3. könyvének
könyvének 20. részének 10. versében, vagy Mózes 5. könyve 22. részének 22. versében. Megvan írva ez a mózesi törvény, és az úgy áll, mind a kettőket meg kell ölni, meg kell kövezni. Úgy a férfi, aki elkövette a bűnt, mint az asszony. De itt nem csak az asszony viszi. A férfi valahol elvesztették, megszökött, nem lehet tudni. Most testvéreim, azért hagyott idő valószínű évre gondolkodásra, hogy eszükbe jut-e teljességében a törvény. Mert úgy, mint akkor a farizeusoknak, írástudóknak, nekünk, mi is hajlamosak vagyunk arra nagyon gyakran, hogy csak fél igazságra figyelünk. Csak arra figyelünk, ami nekünk megfelelő, csak azt vesszük észre, hogy azt idézzük, ami éppenséggel odavág. Most testvéreim, hogyha azt az asszony megkövezték volna, a férfi meg, akivel együtt volt, megszabadult volna, akkor ez csak egy törvénytelen megvalósítása lett volna egy törvény szakasznak, egy részének a törvénynek. Mi természetesen akkor tudunk valójában igazán megérteni teljes szívünkből valakit, hogyha mi is ugyanabban a cipőben járunk, ahogy szokták mondani. Nagyon sokszor mi is ítélkezünk, mint a farizeusok tették. Ahelyett, hogy valaki fele szeretettel közelednénk, elítéljük őket. Azt mondjuk, hogy íme, ez, meg amaz, drogozik. A harmadik alkoholista. Ő nem tud ellenállni a kísértésnek. Én is voltam ebben a helyzetben, de én 1-2 hónap alatt megszabadultam. Íme, ő azt mondja, hogy 3 éve nem használ semmit. De ha szemében nézel, látod, hogy íme még mindig függő valamitől. Nincs elég akarat, nekem volt. Vajon miért nem tud olyan lenni, mint én? Most testvéreim, körülbelül ilyen dolgokat gondolunk, és mondunk talán, amikor ilyen helyzetben lévő testvéreket látunk. Nagyon sokszor a mi erőnket az ő gyengeségeikkel ellentétbe álljuk. Most testvérem, hogyha ezt megtesszük, akkor egyértelműen nagyon távol kerültünk attól, amit az Úristen tanítani akar nekünk. Mert mi az erősségeikkel kecsegtetve, dicsekedve, elsősorban arra hívjuk fel a testvérünk figyelmét, hogy miért nem tud olyan lenni, mint én. Mindenkinek vannak kegyelmi ajándékai, és bizonyára mindannyiunknak vannak gyengeségei is. Talán az egyik legegyértelműbb a nemek között van. A férfiak és a nők között. A legnagyobb különbségek erőben és gyengeségekben. De egy kicsit közelebb hozzam egy példát, mondok az én életemből. A feleségemmel együtt van egy gyerekünk, és természetesen mióta visszament a szülési szabadságból, sokkal aktívabb szerepet kaptam a gyerek nevelésében és főleg etetésében. Most ez körülbelül azzal jár, mivel hogy reggel elmegy munkába, késő délután érkezik meg. Naponta általában 3-szor én etettem, 2-ször a feleségem, de ez nincs annyira lekötve, és nem is ez a lényege. A lényege az, amit ki szeretnék most itt hangsúlyozni, az az, hogy ahhoz, hogy gyümölcsöt szolgáljunk neki, és minél többet legyen, meg gyorsabban legyen, akkor ezt egy kézi mixerrel össze szoktuk mixelni. Ez a kézi mixernek 2 része van. Az egyik, amit ki lehet mosni, a másik, amit van a kábel, a drótrendszer és a csatlakozó. Ezt nem lehet megmosni. Most mivel az egyiket meg kell mosni és az összemocskodik, akkor azt egyszer a kagylóba hagyjuk, egyszer a mosóban, egyszer a szárítóban, egyszer az asztalon, egyszer az asztal alatt, és így tovább, hogy az ember nem is igen tudja, hogy hol keresse. Most testvéreim, amikor éppenséggel szükségem van rá, mivel a feleségem is használja, akkor megkérdezem, felhívom telefonon, és megkérdezem, hogy hova tetted a kézimixert, hol kaphatom meg. És akkor általában azt a választ kapom, hát nézd meg a kagylóban, vagy a mosógépben, mosogatógépben. Vagy nézd meg az asztalon, vagy az asztal alatt, egészen addig, amíg olyan helyekre vezet engem telefonon keresztül, hogy nem is gondoltam volna, hogy ott lehet találni, vagy lehet tartani mixert, kézimixert. De nagyjából értik, hogy mit akarok itt kifejezni. Hogyha én ebben a helyzetben oda megyek a feleségemhez, és azt mondom neki, miért nem vagy egy kicsit rendezettebb? Miért nem tartsz rendet mindabban, amit teszel és ahova teszel? Mert
egyikét rakom a kagylóba, a másikat a szekrénybe. Ha neki szüksége van rá, mindig megtalálja szinte ott őket, mondom 90-95%-ban. És akkor én mit mondok, igaz? Miért nem vagy egy kicsit rendezettebb? Miért nem vagy egy kicsit olyan, mint én? Most testvéreim, ha én ezt kimondom, és ezt mondom neki, akkor én nagyon távol vagyok attól, hogy segítsek rajta. Nagyon távol vagyok attól, hogy tanítsam őt. Hanem sokkal inkább, amit teszek, a magam erősségét kihangsúlyozom, és feléje helyezem magam az ő gyengeségeivel szemben. Testvéreim, tanuljátok meg azt, hogy ha másság, az nem jelenti azt, hogy rossz. Ha valami más, az lehet a maga módján jó is, csak esetleg mi nem ugyanúgy tettük volna. Legyetek tudatában annak, hogy a párod, férjed, feleséged egész. És éppenséggel úgy egészít ki téged, ahogy ő van. Nem kell azon nagyokat változtatni. Nagyon érdekesnek tartottam, hogy a farizeusok és az írástudók ott voltak, amikor oda mentek Jézus elé, és mondták, íme ezt a nőt tetten kaptuk, házasságtörésen kaptuk. Éppenséggel azt csinálták. Miért? Érdekesség éppen tervezem magamban a kérdéseket. Miért nem voltak családot látogatni? Miért nem voltak betegeket gondozni? Miért nem voltak azok mellett, akiknek lelki problémáik voltak? Nem, ők ott voltak, és rajta kaptak valakit, tetten kaptak. Most testvéreim, valahogy úgy vagyunk ezzel, biztos vagyunk mi is, hogy amit keresünk, azt kapunk. Ha mi azt akarunk, és azt keressük, hogy hol lehet valamiben probléma, ha azt keressük, hogy kit lehet tetten kapni, hogy valamilyen bűnt követett el, akkor mi olyan emberekkel fogunk találkozni, és mindenben meglátjuk a hibát, és meglátjuk azokat a dolgokat, amik éppenséggel bűnre vezetnek, vagy ez hasonló. De amikor én ott vagyok, hogy szolgáljak az én testvéremet, ha én ott vagyok azért, hogy segítsek egy jó gondolattal, egy jó mondattal azon, akinek szüksége van, akkor higgyétek el, hogy olyan embereket fogtok kapni, akiknek szüksége van a ti bátorításotokra, a ti felmentésetekre. Nem tudom ki, hogy vagytok ezzel, de én úgy érzem, ha ott lettem volna abban a tömegben, amely Jézus Krisztus körül volt, és azt mondja Jézus, hogy az közületek, aki nem követett el bűnt, az vesse rá az első követ, akkor valószínűleg én is el kellett volna hagyjam azt a terhet. Valójában én is ki kellett volna menjek a tömeggel együtt. Testvéreim, legyetek őszinték önmagatokkal. Valljátok be az Úristen előtt, ha valamilyen megbánt bűnötök van. És higgyétek el, meg fog bocsátani nektek, és fel fog emelni titeket. Jézus Krisztus nem azért jött, hogy a bűnösök elvesztenek, hanem azért jött, hogy megtaphassanak, hogy megtérjenek. Hogy jobban megértsük, példázni szeretném egy mindennapi történettel. Egy bűnös, egy rabló valamilyen bűnt követel, és letartóztatás után megjelenik az ügyvédje, bebizonyítják, hogy bűnös, elítélik, és börtönbe vetik. Most testvéreim, általában ez a sorrendje, amit szoktak követni egy-egy gonosz tevésen. De senki sem veszi a fáradtságot, és talán még senkinek nincs hatalma, vagy elég tudása ahhoz, hogy megvilágítsa, hogy vajon miért lett ő bűnös. Vajon kik voltak azok, akik miatt ő ilyen helyzetbe keveredett? Ki volt az, aki elsőnek azt mondta, hogy ha tolvajláshoz folyamodsz, akkor könnyebben szerzel magadnak anyagiakat? Ki volt az, aki azt mondta, úgy nevelte, hogy ez egy jó dolog? Ki volt az, mondja, aki nem is volt mellette, hogy nevelje, hanem elhanyagolták az ő nevelése folyamán? Hogy egy sokkal egyszerűbb példát mondjak, egy gyerek az iskolában kérdezik különböző dolgok feleltetik. Nagyon régóta rossz, nem figyel órán, nem tanul, és mikor megkérdeznek bizonyos dolgokat tőle, természetesen nem tud válaszolni. És megkapja a büntetését. F. Most testvéreim,
hogyha nevelő, tanár, tanító venni a fáradtságot és elbeszélgetne ezzel az ifjúval, akkor rájönne arra, hogy ez a gyerek otthon már hetek óta csak veszekedést hall. A szülők egyfolytában veszekednek. Nagyon csúnya szavak hangzanak el, és talán a legcsúnyább. El akarok válni tőle. Amióta ezt meghallottam, ez a gyerek nem akar figyelni órán, nem akar tanulni. Természetesen nem fog odafigyelni az órán, hiszen az ő kicsi agyában érzi valahogy, hogy ez sokkal nagyobb gond, ami otthon van, mint az, hogy az iskolában F-et vagy éppenséggel egy jobb jegyet kapja. Most testvéreim, ez az igazság? Csak ennyi lenne? Nem tudtál, megkapod az F jegyet? Most testvéreim, itt ezzel azt akarom mondani. Sokkal mélyebben van az igazság. Sokkal jobban oda kell figyelni. Ne lássunk, ne legyen a látókörünk szűk látókörünk. Lássuk át az egészében a dolgokat. Az ügyvéd, a betörőnek, a rablónak van ügyvédje, van védőügyvédje. Szegény gyermek ott áll, senki sem áll ki mellette. Senki sem védi meg. Ő csak annyit tud, hogy szereti édesanyját, szereti édesapját, ő nem igazán szeretne választani közülük, és továbbra szeretné, ha együtt lennének. De nem lehetséges. És valahogy érzi, hogy itt az ő egész világ megtörő. Természetesen nem tud jó jegyet produkálni, nem tud odafigyelni, nem tud aludni. Ezeket a történeteket, testvéreim, a véget mondtam el, hogy egy kicsit felvilágosodjon előttünk, hogy mennyire fontos, hogy odafigyeljünk az embertársainkra úgy, hogy egy sokkal magasabb szemlélőpontot választunk ki magunknak. Egy nagyon nehéz élettapasztalatot osztott meg velem valaki a nyár folyamán. Egy erdélyi székely fiú mesélte el, hogy nagyon nehéz gyerekkora volt, hiszen gyerekkorában egyszer az édesapja beteg lett, és mikor beteg lett, ezt az édesapát elvitték a kórházba. Az orvosok megnézték, és megmondták a diagnózist, és azt mondták, hogy ha fél éven belül nem fog kapni egy új mesét, ezekkel, ami van, nem tud többet élni, mint egy fél év körülbelül. Hazamentek, sírtak, imádkoztak, de azután az orvosok azt mondták, hogy mégis lenne egy kiút, mert a beteg embernek az édesanyja, ennek a fiúnak, aki magyarázta a nagymamája, annak a veséje kompatibilis, két egészséges veséje, és kompatibilis. Hogyha megcsinálnák az operációt, beültetnék, akkor természetesen nehéz volna eleinte, mert meg kell szokni, az egész élet megváltozik, meg kell szokni egy vesével élni, meg kell tanulni élni, odafigyelni, mert ha az egy nálunk úgy van egészséges embereknél, hogyha az egyik valamilyen ok miatt megállni, mert le van terhelődve, akkor a másik felveszi a szerepet, és éppenséggel egy rövid ideig meg tud állni. Most egy olyannak, akinek csak egy van, az annyira oda kell figyeljen, hogy mind és hogyan eszik, mert hogyha véletlenül megáll az egyedüli vesély, akkor az életvégbe kerül néhány percen belül, vagy másodpercen belül. Most testvéreim, ez a nagymama, akiről beszéltem, anyagilag jól szituált volt, alig 50 éves sem volt, és nem volt kész arra, hogy egy nagy változás bekövetkezzen az életében. Az orvosok másik részt felajánlották, hogy amennyiben természetesen nem akarja, fel lehet iratkozni egy várólistára. És amikor megtalálják a megfelelő kompatibilis donort, akkor be fogják ültetni ezt a szervet. A nagymama azt mondta, hogy ő nem kész még erre, nincs felkészülve nagy változásra az életében, de mivel anyagilag jól áll, ha szükséges, anyagilag kisegíti az ő családtagjait. Most testvéreim, kb. 4 hónapig az ő édesapja, ennek a fiúnak az édesapja egy várólistán volt, és 4 hónap után meghalt. Amikor ez megtörtént, akkor ő azt mondta, többet nem tudott a nagymamája felé közeledni. Mert úgy éreztem, hogy sokkal többet kellett volna megtegyen, mint azt, hogy pénzt ajánl fel az egyedüli fiának az érdekében. A menye nem tudta segíteni, mert hátra maradott 3 gyermek. Ez a fiú még akkor nem tudott egyetemre menni, nem tudott tovább tanulni.
Ezért megpróbálta a jobb megélhetőség érdekében külföldre költözni. Először Európában, majd végül Amerikában talált egy megfelelő helyet, ahol letelepedett. Most jelen pillanatban a legkisebb tudás segíti abban, hogy egyetemi tanulmányok elvégezze. De ez a történet nem jár itt. A nagymama az ő fiának az elvesztése után körülbelül rá 3 hónapra elveszítette a férjét. És rá még egy jó hónapra betegállba került, megbetegedett, annyira, hogy non-stop szükség volt arra, hogy valaki mellette legyen, gondozva ápolja. Amennyire nem tudta, hiszen 3 gyereket kellett nevelje. Fia már nem volt, aki esetleg mellette lett volna. Nos, a vagyonnak egy nagyon nagy része arra ment, hogy orvosságra, orvosra, és arra, hogy képzett asszisztensek legyenek mellette napi 24 órában. Most testvéreim, ezt a történetet nem azért mondtam, mert ítélkezni szeretném. Nem is azért, hogy ti ítélkezzetek e felett, hanem azért, hogy feltegyem a következő kérdést. Te mit tennél, ha hasonló helyzetben lennél? Azoknak, akiknek nincsen gyerekük, gondoljanak egy olyan személyre az életükben, akit a legjobban szeretne. Te mit tennél, ha kérnéd a te testvéred? Odaadnád? És mi van, hogyha a szívedet kérnéd? Mi van, hogyha a te gyerekednek egy szívátültetésre lenne szüksége? És egyszerűen fel kéne adni az életedet annak érdekében, hogy ő éljen. Megtennéd? Vagy gondoljunk elég hozzá. Nos, testvéreim, ezt azért mondtam, mert Jézus Krisztus úgy szerette a világot, hogy életét adta. Érted? Életét adta, értem. Életét adta azért, akit te talán nem is szeretsz annyira. Életét adta azért, akit házasságtörésen kaptak, és életét adta azért, aki másmit követett el. És miért? Azért, mert azt akarja, hogyha bűnt is követtél el, de ha megtérsz, éljél. Értitek, milyen nagy volt Jézus Krisztusnak az áldozata értetek? Értitek, milyen nagy volt az, amit ő tett értetek? Gyertek, ezért adjunk hálát neki, és imádkozzunk hozzá. Amen. Imádkozzunk. Kegyelmes Istenünk, mennyei édesatyánk, Jézus Krisztus által. Megköszönjük, hogy itt vagy közöttünk, hogy ígéreted szerint sosem távozol el tőlünk, és azt akarod, hogy a te igéd által mi is magunkkal vigyük azokat a dolgokat, amiket nekünk szántál. Köszönjük, jó Úrunk, hogy azt akarod, hogy a te igéd által gyarapodjunk, lelki életünk megújuljon, megerősödjön, és hogy vigyünk ezekből az igaz igékből magunkkal akkor is, amikor nehéz helyzetben vagyunk. Kérünk, jó Atyám, légy otthon marad családtagjainkkal, légy gyülekezetünk betegeivel, szenvedőivel, azokkal, akik hozzád fohászkodnak és kérik otthon a segítséget, mert a mai nap nem tudtak elvenni ide a Szent Hajlékba. Együtt a gyülekezeti közösségükben, hogy együtt dicsérjük és magasztaljunk téged. Kérünk, jó Atyám, áld meg ezt a gyülekezetet, áld meg egész népünket, mert szükséges mindannyiunknak rájönni arra, hogy az egyedüli megtartás a Szent Háromság Istentől jön. Az Atyának és a Fiúnak és a Szentléleknek nevében könyörgünk, hallgass meg könyörgésünket. Amen. Most pedig mondjuk el az apostoli hitvallást. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennyek és földön teremtőjében, és Jézus Krisztusban, Isten egyszülött Fiában, ami Úrunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett a Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. A Lázárról okokra, harmadnapról feltámadott alapokán között. Mennek a mennyekre, ott ül a mindenható Atya és Testvére. Onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszen az egyetemes keresztény Szent Egyházat, szentek közösségét, bűnök bocsánatát, és a testre támadását, és az örök életet. Amen.
énekeljétek testvéreim a 265-ös énekünk 13. verszakát. 265-ös énekünk 13. verszakát énekeljük. Fordítsa feléd arcát az Úr, és adjon néki